Hello, ebben a videóban megmutatom, hogyan adhatsz árnyékot a szöveghez Photoshopban. Először indítsz elegi Photoshop projektet, ez adhatsz a szöveget. Például nyomd meg a tét, kattints valahova, ez írj valamit, mondjuk hello. Aztán kattints a megerősítésre, ez kész is a szöveg, ezt nagyobbá tesszük az eszközzel, kijelöljük ezt most átmeretesítjük, ahogy is szeretnénk. Ehhez a szöveghez most árnyékot adhatunk, ezt serkeszthetjük. Fontos, hogy a hello legyen kijelölve, majd FX kitöltés opciók. Először változtassuk meg a szöveg színét. Vegyünk egy színátmenetes átfedést, ez játszunk az értékekkel. Ez most szeretnék egy árnyékot hozzáadni. Ehhez rákattintok a vetett árnyék gombra. Kiválasztom, ez már is látjuk az enyhe árnyékot. Ha most rákattintunk az árnyékra, módosíthatunk néhány beállítást. Például a szöget ez az átláthatatlanságot. Ha most felerősítem, látjuk az árnyékot, játszhatunk a távolsággal, a setterülessel ez a mérettel. Ha nullára állítjuk, az árnyék ugyanolyan lesz, mint a szöveg. Közelebb hozhatjuk a távolságot, ez már is kés az árnyék. Ha tetszett a videó, örülnék egy like-nak. Viszlát!